Kiszivárgott a BKK belső vizsgálatának jelentése. Törvénysértés nem történt a cégnél, mégis felröppentek olyan híresztelések, hogy Vitézi Dávid távozik vezérigazgatói székéből. Nincs visszaélésre utaló megállapítás a Budapesti Közlekedési Központ belső vizsgálatának jelentésében, jelentette ki Tarlós István. A főpolgármester ezzel cáfolta a korábbi sajtóhíreket, miszerint Vitézi Dávid törvénysértést követett volna el a BKK vezérigazgatójaként. A főpolgármester hangsúlyozta, Vitézi maradt posztján, menesztéséről szó sincs, azonban a BKK belső jelentésének kiszivárogtatása miatt vizsgálatot indít. Valóban folyt egy vizsgálat, ez a vizsgálat tulajdonképpen nincs lezárva, mert én újabb információkat és tájékoztatókat kértem, de azt tudniuk kell, hogy jogi következményekkel járó megállapítást a cég vizsgálata nem tartalmaz. Egyszerűen Vitézi Dávidnak a jövőre nézve bizonyos konzekvenciákat a cégvezetői tevékenységgel kapcsolatban le kell vonnia. Kirúgásról szó nincs, és kirúgásról nem is volt szó. Vendégem tehát Vitézi Dávid, a BKK vezérigazgatója. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Folytatva azt, amit itt az iménti bejátszásban Tarlós Istvántól hallottunk, ugye azt szokták mondani, hogy pedig nem zörög a haraszt, hanem fújja a szél. Szóval mi volt pontosan a Budapesti Közlekedési Központ belső ellenőrzéséről szóló jelentésben, ami miatt egyáltalán szóba került ez az egész téma? A BKK-nál a főpolgármesteri hivatal belső ellenőrzése végzett egy átfogó ellenőrzést, ami teljesen természetes egy megalapítása után egy évvel egy ilyen új társaságnál. Egyébként a BKK-nál is működik belső ellenőrzés, például az állami számvevőszéktől is sok kiváló szakembert tudtam átcsábítani a BKK-hoz, és egy nagyon jó belső ellenőrzési rendszer működik. Erre szükség is van. A BKK egyrészt egy vadonatúj társaság, amelyet azért alapítottunk, hogy legyen a budapesti közlekedés szervezésben egy új irányító központ főpolgármester úr programjának és az új városvezetési programnak megfelelően, de másrészt átvettük rengeteg korábbi társaság feladatát. Volt olyan cég Budapesten, egy Parking Kft., ha emlékeznek, volt fővárosi taxiállomás üzemeltető, Budapest Szíve Kft. Egy csomó kis cég foglalkozott közlekedés, most a BKV az eleve egy külön ügy, ahonnan mi megörököltük egyrészt a kollégákat a munkaszerződéseikkel, rengeteg vállalkozási szerződést, ahol rengeteg problémás ügy volt. Hát a parking az a, szerintem egy kisebb cég sokkal, mint a BKV, de talán az előző éveknek az egyik legproblémásabb cége volt. Na most én magam is rengeteg belső ellenőrzési vizsgálatot elrendeltem a BKK-nál, épp azért ezeket a megörökölt szerződéseket, megörökölt csontvázakat, ezeket rendbe tegyük, illetve a hivatali belső ellenőrzést is azért tartotta a fővárosi önkormányzat, hogy áttekintse, hogy a BKK miután átvett rengeteg feladatot, átalakítottuk egy egész intézményrendszert, ahogy egyébként ez a feladatunk is volt, minden szál el van-e varva, minden rendben van-e. A belső ellenőrzési vizsgálatnak a legfőbb végső megállapítása, el is hoztam, hogy pontosan idézhessem, úgy szól, hogy összességében rögzíthető, hogy a társaságnál a vezetői, irányítói kontrollrendszerek kiépítése és működtetése megfelelő. Aztán tesz egy csomó javaslatot, hogy milyen új szabályzatokat alkossunk, mit alakítsunk át. Ezeket meg is csináljuk, van egy intézkedési terv, mindent végrehajtunk. Tehát amilyen javaslatot a főváros, a városvezetés tett, azt elfogadtuk, megvalósítjuk, de ebben egy személyi konzekvenciára, vagy az új cégvezetésnek, a BKK vezetésének a felelősségére vonatkozó megállapítás nincs. Rengeteg mindent kellett feltárnunk, és azt gondolom, hogy az én személyes felelősségem az, hogy 1500-an dolgoznak nálunk. Az egész cégcsoportnál BKV-vel együtt több mint 13 ezer ember. A vezérigazgató felelőssége épp az, hogy a vezetői kontrollrendszerek, az irányítási rendszerek megfelelők legyenek, és ha valaki hibázik, mert emberek dolgoznak, hibáznak, akkor az időben föltűnjön, és legyenek olyan rendszerek, amik megakadályozzák, hogy ebből károk keletkezzenek. No, hogyha már itt a konzekvenció kérdése felmerült, mire utalt Tarlós István, amikor azt mondta, hogy önnek vezetőként következtetéseket kell levonni, milyen következtetéseket kell levonnia? Hát a városvezetés megfogalmazott, illetve itt a hivatali belsőnőrzési jelentés megfogalmazott számos javaslatot, ami arra vonatkozik, hogy milyen lépéseket kell tennünk, ezeket mi el is kezdtük megvalósítani. Ezek nagy részt egyébként szabályozási lépések, itt több oldalon keresztül 28 pontban sorolja ezeket az anyag. Ez egyébként minden ilyen típusú belsőnőrzési vizsgálatnál vannak javaslatok, hogy milyen új szabályzatokat kell alkotni. Ezeknek a munkának a nagy részét már elvégeztük, és ezt folytatjuk is. De ami nagyon fontos, és semmilyen törvénysértést visszaélés nem állapított meg ez az anyag. Itt nagyon sokan rárepültek erre a kérdésre, örültek, hogy mondjam, sok régi sérelmet akár törleszteni tudnak, vagy én nem tudom milyen okból, és mindenféle
mindenféle álhíreket elkezdtek generálni arról, hogy itt visszaélések, nem tudom, mi történt. Ilyet nem állapít meg ez az anyag, tehát sokan itt ezt hozzáköltöttek meg mindenféle. Hát nem tudom, hogy ezt költötte Tallós István, vagy nem, de minden esetre azt mondta, hogy nemtelen módszerek... Én nem a főpolgármesterre gondoltam, hanem egy-két sajtótermékre. Értem, nemtelen módszerekkel dolgozó bajkeverők voltak itt a cégnél, vagy vannak. Ez mit jelent pontosan? Tehát mi egyetlen mit tárt fel, ami visszaélésekre adhatott okot, vagy visszaélésre utaló jelei voltak? Tehát kik ezek a nemtelen módszerekkel dolgozó bajkeverők? Szerintem itt főpolgármester úr nem a BKK munkatársaira próbált utálni, de ezt főpolgármester úr tudja megmondani, hogy kikre gondolt. Itt szerintem arra utalt, hogy én, akiben én itt bajkeverési szándékot... Voltak visszaélések, vagy nem? Nem voltak. Ez a versenyzés jelentés ilyet nem állapított meg. És én, hogy mondjam, amit meg tudok tenni vezérigazgatóként, azért ne legyenek visszaélések, azt megteszem, minden szabályzatot aktualizálunk, most még többet kiadtunk, de nyilván megörököltünk rengeteg rossz, egyet mondjak csak, például a parkingnál szokás volt az, hogy egészen furcsa módon úgy kötöttek szerződéseket, hogy azok hónapról hónapra veszteséget termeltek, például az Orci téren működik úgy egy parkolóház, hogy közpénzből tartjuk fönn, de minden hónapban veszteséget termel, és nem P pluszer parkoló, nem közt, nem is értem, hogy mit keres ott, és egy elég furcsa szerződéses rendszerbe több évre vérelték kerül. Tele vagyunk ilyen örökségekkel, ezeket sorra próbáljuk feltárni. De mióta az intézményrendszert átalakítottuk, és elkezdtük átalakítani a BKV-t, azóta ilyen visszaélés nem történt, ilyet nem állapított meg ez az anyag, és szerintem bajkeverés alatt arra utalt a főpolgármester úr, hogy amikor ezt a belső ellenőrzési jelentést valakik rossz indulaton kiszivárogtatták, nincs ebben semmi titok, kim van most már az interneten, el lehet olvasni. De valaki úgy szivárogtatta ki, hogy hozzá még mindenféle interpretációt fizet, ami viszont valótlan volt. Tehát akkor az azt jelenti, hogy a belső ellenőrzés után, a mostani belső ellenőrzés után személyi felelősségre vonás nem lesz ezek szerint. Ilyenre nem tett javaslatot az anyag, és sem. Hát az esetemben ugye a főpolgármester úr tud nyilatkozni, amit meg is tett. A BKK-n belül ilyenre nem került sor, mert ilyenre az anyag nem is tett egyébként javaslatot. Ami nekünk az elsődleges feladatunk volt, hogy tényleg elkezdjük a BKV-t átalakítani, pályára tegyünk rengeteg fejlesztést. Mióta a BKK létrejött, 50 milliárd forint fölötti új uniós támogatási szerződést írtunk alá, amit a korábbi években képtelen volt a város behozni. 1-es-3-as villamos, budai fonódó, Szélkálmán tér fejlesztése, a Bubi, a közbringa rendszer, az új forgalomirányítási utastájékoztatási rendszer, és még tudnám sorolni. Ezek olyan projektek, amiknek a BKK létrejötte után tudtuk megkötni az uniós támogatási szerződését a kormány jó voltából. Ebből ugye az egyik legaktuálisabb most a Szélkálmán terv átalakítása konkrétan, tehát a tervpályázatot kiírták. Mikorra várható ennek a vége, és egyáltalán miért kell a teret átalakítani, és hogyan? Az építészek valóban most dolgozhatnak, egy nagyon széles építészeti tervpályázatot írtunk ki, tehát fiatal építészek, tapasztalt építészirodák javaslatait is várjuk. Alapvetően a közlekedési koncepció kész van, és most a térépítészetre várunk javaslatokat, hiszen van ott egy metroállomás épület, ami hozzanőtt már sokak szívéhez, meg a térhez, ugye itt az M-alakú épületre, nem a mindenféle kocsma toldalékokra, meg egyebekre gondolok, és hogy ezzel milyen építészeti megoldással lehet ez korszerű, tenni, hogyan lehet elbontani ezt a rengeteg ilyen bódét és egyéb toldalékot. Erre várunk most az építészektől javaslatot. Közben folyik a legbonyolultabb közlekedés tervezési munka, hogy a villamospályák, áramellátási rendszerek működjenek. Az a célunk, hogy 2013 nyár vége felé már elkezdődjenek a bontási munkák, és 2014-ben pedig az építési munkák a téren. Ehhez most már a tervezői szerződéseink megvannak kötve, az építész tervpályázat még idén lefut, és a kivitelezéshez pedig megvannak a források. A kormány jóvoltából, illetve az új Széchenyi terv jóvoltából mind a Szélkálmán tér átépítésére, mind a budai fonódó villamos közlekedés megteremtésére a forrásaink rendelkezésre. De ez egy mekkora összeg, és ebből mennyi hazai, mennyi uniós? A teljes projektösszeg az 13 milliárd forint, ebből nem csak a térre jut, hanem ebből folyik a villamosok fejlesztése, a 17-es villamos felújításra, és ebből 3 milliárd forint az, amit a magyar kormány közvetlen támogatásként biztosít a Szélkálmán tér megújítására. És kik jelentkeztek a BKK fővárosi busztenderének előminősítésére? Ez ugye szeptember elején volt. Ugye itt két folyamat zajlik párhuzamosan. Az egyik, hogy van egy már korábban évelején kiírt busztenderünk, amely 150 új autóbusz forgalomba állítását szolgálja, ennek a fele szóló kéttengelyes busz, fele pedig csuklós, hosszabb busz. Ez 150 forgalomba álló busz, tehát a teljes járműállomány az még ennél is nagyobb. Ekkora járműbeszerzés, buszbeszerzés Budapesten utoljára 2004-ben volt, ami nagyon rég volt, hiszen ha belegondolunk, ugye van egy majdnem 1500-as buszpark, itt évente kellene 100 buszt forgalomba állítani ahhoz, hogy mondjuk 15 év alatt le tudjuk cserélni mindig a buszparkot, és mindig 15 évesnél öregebb busz ne legyen. Ehhez képest 2005 és 2010 között
semmilyen intézkedés nem történt. Mi ugye, amikor a BKK létrejött, azonnal elkezdtünk használt, de jó állapotú alacsonypadlós buszokat behozni, hogy azonnal tudjunk javítani a helyzeten, és a legöregebb buszokat ki tudjuk vonni, és elindítottuk ezt a busztendert, ennek várhatóan jövő kedden lehet erről döntés, a BKK és a BKV igazgatós tanácsai jövő kedden tárgyalják. Itt is már egyébként elkezdődött az álhírgyártás, mert valamelyik jól értesült sajtótermék kihozta, hogy a BKV igazgatósága elutasította ezt a javaslatot, miközben jövő hét kedden fogja tárgyalni. Na hát, hogyha itt a hírgyártásnál tartunk, azt meg tudja például erősíteni, mert bocsássam, hogy a szavába vágok, csak idevág a téma, hogy a VT Trans van, illetve a Mercedes lesz a befutó? A döntés ugye jövő kedden lesz, de azt meg tudom erősíteni, hogy ezen a tenderen a legelőnyösebb ajánlatot azt a VT Transma, mint üzemeltető társaság adta, és valóban busztípusként a Mercedes Citaro típusú alacsonypadlós városi busszal indult. Ez ugye most a legnagyobb példányszámba gyártott európai autóbusz, ez egy légkondicionált. Szerint eleve olyan feltételekkel írták ki a pályázatot, aminek ezek a cégek tudtak megfelelni. Ez nem igaz. Az üzemeltetésért folyt, ugye ez az új buszüzemeltetési modell arról szól, hogy az elmúlt években eladósították a BKV-t, tehát a BKV nem tud maga buszokat venni, nem tud hitelt fölvenni sem, ezért magánüzemeltető cégeket versenyeztetünk, hogy ők helyettünk megvegyék a buszokat és üzemeltessék a buszvonalakat, de úgy, hogy nem lesz joguk a jegyárakon módosítani vagy a menetrenden. Uh-huh. Nagyon sok cég elindult, a VT Transman adta be végül a legjobb ajánlatot, de többen is megfeleltek, hiszen többen is elindultak. A busztípusban pedig nemhogy több típus megfelel, de direkt olyan feltételeket írtunk elő, hogy referencia nélkül is el lehessen indulni. Ez miért volt fontos? Azért, hogy a magyar buszgyártók is el tudjanak adott esetben indulni. Ez a buszmennyiség úgy tűnik, hogy túl nagy volt, és erre nem tudtak finanszírozást találni, de most lesznek kisebb tendereink, és itt válaszolok az eredeti kérdésre. Az új tenderben, az új előminősítési rendszerben, ami szeptemberben indult, ott az első tenderünk az a Várai és a Gellért-hegyi midi buszokra szól, ez egy sokkal kisebb eljárás, és abban bízom, hogy mivel az kisebb, ott a magyar buszgyártóknál még nagyobb eséllyel tudnak elindulni, és a kormánnyal közösen dolgozunk azon, hogy a magyar buszgyártás tényleg versenyképes tudjon lenni, és ilyen tendereken eredményesen tudjon indulni. És ami az eredeti témát illeti, ott pedig kedden lesz akkor ezek szerint döntés. A 150 buszról kedden születhet döntés, így van. Köszönöm szépen, hogy eljött és elmondta. Köszönöm a meghívást.